Hagyni kellett a kicsengést, és köszönjük szépen Bende Gábornak. Ritkán fordul elő velem, hogy így koncert közben foglalok helyet, de azért most már természetesen az első hangtól hallottam, és nagyon szépen köszönöm, hogy újra eljöttél. Nem titok, hogy ültünk már így egymással szemben, és akkor is ugye egy nagyon különleges összművészeti produkció, amit létrehozol, és mindig irodalomhoz, festményhez kapcsolódik. Mi a mostani kép, ami kiinduló pontunk ebben a beszélgetésben többek között? Ennek a képnek a címe, ami egyébként a zongora darabnak is, amit játszottam, Iguana sziget, ami egy nikaraguai utazásról szól. Ez az én történetem, illetve az én zeném kapcsán készült, tehát megkértem Verebics Ágnest, hogy illusztrálja ezzel a csodálatos festménnyel ezt a zenét, illetve a történetet. Ez mindig így van, hogy ez a sorrend? Tehát, hogy van egy élményed, és ahhoz jön a kép, a hang, vagy pedig akár egy festmény inspirált. Tehát ez a másik variáció, amire gondoltam. Igen, olyan is van, amikor festmény inspirál, például Szemadán Györgynek több képe is inspirált vele többször. Talán legutóbb erről beszélgettünk, ő volt jelen. Igen, illetve olyan is volt már, hogy például Szurcsik József esetében, hogy annyira fantasztikus lett a kép, hogy én írtam át egy picit a történetet, hogy hozzáigazítsam jobban a képhez, és valamit egyébként talán a zene is változott ennek hatására. Én láttam képeket a korábbi előadásokban, és azt néztem, hogy feszült figyelemmel hallgatnak, valamennyi érzékszerve ható előadásotok van. Igen. Nagyon nagy az érdeklődés. Igen, én azt gondolom, hogy talán a zene az sokkal inkább átélhető, hogyha nem csak történet kapcsolódik hozzá, ami már önmagában rendhagyó, mert hiszen általában egy koncert az úgy szokott lezajlani, hogy van egy tematika, egy zenei tematika, és nincs hozzá narráció, és maguk a zenék sem didaktikus jellegűek, tehát a zene az érzelmeket próbál közvetíteni, és nincs úgy eleje, közepe, vége, mint mondjuk egy történetnek, de azzal, hogy a vizualitás is bekapcsolódik, ezzel egy plusz érzékszervet bekapcsolunk, és nagyon inspiratív dolgokat mondanak egyébként maguk a nézők az előadásokról. És természetesen ugye az irodalmat is be kell kapcsolnunk, az összművészetről van szó, van ugye zene, képzőművészet, és az irodalom nem hiányozhat. Igen, hát a történetek, az, hogy ez mennyire irodalom, az döntse el a néző, mert én ebben nagyon szerény vagyok, mert én írom a történeteket, ezek az én történeteim. Jó visszajelzéseim vannak, de egy bizonyos mennyiséget kell ahhoz elérniük ezeknek a történeteknek, hogy mondjuk azt merjen mondani, hogy tényleg ez az irodalomba beleilleszkedik. De megjelennek természetesen hangban az előadásban. Hangban biztosan megjelennek. Igen, kik adják elő, hogy képzeljük ezt el? Most a március 12-i előadás, ami a Vigadóban lesz, ez egy szóló zongora előadás, aminek a szöveges részét a feleségem Bereszki Eszter adja elő, aki úgy jött a képbe, hogy vele sokszor turnéztunk, elsősorban Németországban a Jézus története című előadásom kapcsán, ahol ő németül mondta rövid evangéliumi szövegeket a zenék között, és egész jól kijöttünk egymással, tehát úgy határoztunk. Akkor hogy ez egy erősítő kapocs. Igen, korábban a Budapest Jazz Clubban volt, hogy ő záron adta elő, volt ugye a feleségem, tehát ezek így váltakoznak ezek a dolgok, de mindenképpen egy kihívás számára is, mert ezek a szövegek, elég kemény férfias szövegek is vannak benne, tehát egy nő számára ez újra értelmezhető. Igen. Nagy szabadságot jelenthet az, hogy a festőket, képzőművészeteket kiválaszthatod. Azért bővelkedik a kortárs képzőművészet jeles előadókban, megjelenítőkben. Szabadságot jelent, ugyanakkor nem mindig fogadják tárt karokkal a megkeresésemet, tehát ilyen szempontból azért nincs teljes szabadságom, és nyilván kettőn áll a vásár, tehát hogyha én szeretnék valamit, és valaki más meg azt nem szeretné, akkor nem tudjuk összeegyeztetni ezt a dolgot, tehát itt mindig két ember, az is nagyon fontos, hogy amit én csinálok, az is inspirálja azt az illetőt, akinek mondjuk a munkássága nekem nagyon tetszik, mert volt olyan is, akinek nagyon tetszik a munkássága, ugyanakkor valamilyen indokra hivatkozva mégsem vállalta a felkérést. Tehát teljes szabadságom nincsen, tehát se mindenható, se nem, mindentevő nem vagyok a kérdésben. Pedig kölcsönvehetjük a
híres orosz zeneszerző, meg a francia átdolgozó címét, hogy egy kiállítás képei, azt gondolom, hogy valahol itt járunk. Igen, az is kölcsönvetjük, de ha már zeneszerzőknél tartunk, akkor végül is az, hogy bizonyos fajta megkötöttségek vannak a művészetben, ahogyan Schönberg mondta, a harmóniák bezártságában érzem be a legnagyobb szabadságot. Tehát akkor végül is a dolgok azok úgy tudnak sokszor a legérdekesebben alakulni, hogy nem úgy valósulnak meg, ahogyan elképzeljük. De most március 12-én úgy valósulnak Igen, meg, ahogy elképzeltük. Reméljük úgy valósulnak meg, és lesz az Iguana Sziget című szerzemény is, ami egyébként a képről nem sokat beszéltünk, mert nyilván a nézők számára Látható érdekes is. lehet Igen, az, igen, amit igen. ábrázol. Ez egy hölgy, aki az Iguana Szigeten ezek elől a kis állatkák elől menekül, mert a különböző színűre festett lábkörmei gyümölcsöknek nézik, és ezért megüldözik. Tehát a történet kiinduló pontja az ez. Hát akkor nagyon mozgalmas és élvezetes estét kívánunk a Pesti Vigadóban. Március 12-e. Március 12-e az időpont. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál, és várjuk majd a továbbiakat, a fejleményeket.